A 119. Zsoltár. Alleluja! Boldogok az úton szeplőtelenek, akik az Úr törvényében járnak. Boldogok, akik megőrzik az ő bizonyságait, teljes szívben keresik őt. Mert nem cselekedtek gonoszságot, az ő útjain jártak. Te megparancsoltad, hogy a parancsaidat nagyon megtartsuk. Bárcsak az én utaim a te igazságaid megőrzésére irányulnának. Akkor nem fogok megszégyenülni, ha minden parancsolatodat szemem előtt tartom. Hálát adok neked egyenes szívvel, mert megtanultam a te igaz voltodnak ítéleteit. A te igazságaidat megőrzöm, ne hagyj el soha engem. Hogyan fogja megtisztítani az ifjú az ő útját? A te beszédeid megtartásában. Teljes szívemben kerestelek téged, ne téveíts el a te parancsolataidtól. Szívembe elrejtettem a beszédedet, hogy ne védsek ellened. Áldott vagy, Uram, taníts meg engem igazságaidra. Az én ajkaimmal számlálgattam a te szádnak minden ítéleteid. Bizonságaid útján gyönyörködtem, mint minden gazdagságban. A te parancsolataidban gyakorlom magam, és vigyázom a te utaidat. A te igazságaidban találom örömömet, nem fogom elfelejteni beszédedet. Tégy jót a te szolgáddal, és élni fogok, és megőrzöm a te beszédedet. Vedd le a kendőt a szememről, és csodadolgokat fogok szemlélni a törvényedből. Jövevény vagyok én a földön, ne rejtsd el előlem parancsolataidat. Elfogyott a lelkem ítéleteidre vágyakozva minden időben. Megfenyítetted a gőgösöket, átkozottak, akik eltévejednek a te parancsolataidtól. Vedd el tőlem a szégyent és a megvetést, mert a te bizonyságaidat megőriztem. Még ha fejedelmek ülnek is össze, és ellenem beszélnek, a te szolgád mégis a te igazságaidban forgolódik. Mert a te bizonyságaid nekem gyönyörűségem, és igazságaid az én tanácsadóm. A porhoz tapadt a lelkem, eleveníts meg engem a te igéd szerint. Az én utaimat föltártam előtted, és meghallgattál engem, taníts meg engem igazságaidra. A te igazságaid útját értesd meg velem, és csodálatos dolgaidban gyakorolni fogom magam. Könnyezett a lelkem a keserűségtől, erősíts meg engem a te igéd szerint. A hazugság útját fordítsd el tőlem, és a törvényedet add nekem jóságosan. Az igazság útját választottam, a te ítéleteidet állítottam magam elé. A te bizonyságaidhoz ragaszkodtam, Uram, meg ne szégyeníts engem. A te parancsolataid útján fogok futni, mert kitágítottad a szívemet. Add nekem törvényül, Uram, a te igazságaid útját, és megtartom azt mindenkor. Adj nekem értelmet, és meg fogom tartani törvényedet, és meg fogom őrizni azt teljes szívemben. Vezess engem a te parancsolataid ösvényére, mert arra kívánkozom. Hajtsd az én szívemet a te bizonyságaidhoz, és ne a fösvénységhez. Fordítsd el szemeimet, hogy ne lássanak hiába valóságot, a te utaidon éltess engem. Állítsd szolgád elé a te beszédedet, ami a te félelmedre vezet. Vedd el gyalázatomat, amelytől rettegek, mert ítéleteid kedvesek számomra. Íme, megkívántam a te parancsolataidat, és igazságosságodban eleveníts engem. És szálljon rám a te irgalmasságod, Uram, a te szabadításod a te beszéded szerint. És akkor megfelelek az engem gyalázóknak,
mert a te beszédeidben reméltem. És ne vedd el soha számból az igazság igéjét, mert ítéleteidben nagyon reméltem. És megőrzöm törvényedet mindig, és örökké, és mindörökkön örökké. És tágasságban fogok járni, mert a te parancsolataidat keresem. És beszélek majd bizonyságaidról királyok előtt, és nem fogok megszégyenülni. És gyönyörködni fogok a parancsolataidban, melyeket szeretek. És föl fogom emelni a kezeimet a parancsolataid felé, melyeket szeretek, és a te igazságaidban fogok forgolódni. Emlékezzél meg szolgádnak mondott igédről, melyben nekem reményt adtál. Ez vigasztalt meg aláztatásomban, mert a te beszéded éltetett engem. A gőgösök kinevettek engem nagyon, de a te törvényedtől nem hajlottam el. Megemlékeztem a te örök ítéleteidről, Uram, és megvigasztalódtam. Méltatlankodás fogott el a bűnösök miatt, akik elhagyták a te törvényedet. Énekemmé lettek a te igazságaid, zarándokságomnak helyén. Megemlékeztem éjszaka a te nevedről, Uram, és meg fogom őrizni a törvényedet. Ez történt velem, mert a te parancsaidat megőriztem. Az én osztályrészem az Úr. Mondtam, hogy megőrzöm a te igéidet. Kérleltem a te arcodat teljes szívemben, könyörülj rajtam beszéded szerint. Meggondoltam az én utaimat, és lábaimat a te bizonyságaid felé fordítottam. Siettem, és nem késlekedtem, hogy parancsolataidat teljesítsem. A bűnösök kötelei körülfontak engem, és a törvényedről én el nem feledkezem. Éjfélkor keltem föl, hogy hálát adjak neked a te igazságosságod ítéleteiért. Társa vagyok én mindazoknak, akik téged félnek, és akik megőrzik a te parancsolataidat. A te irgalmasságoddal, Uram, telve van a föld, taníts engem a te igazságaidra. Jót cselekedtél a te szolgáddal, Uram, a te igéd szerint. Jóságra és okosságra és tudományra taníts engem, mert hittem a te parancsolataidnak. Mielőtt megaláztattam volna, tévelyektem. Most azonban meg fogom őrizni beszédedet. Jó vagy te és jótevő, taníts engem igazságaidra. Álnokságokat gondoltak a gőgösök ellenem, én azonban teljes szívemben meg fogom tartani a te parancsolataidat. Meghizott a szívük, mint a háj, én pedig a te törvényedben gyönyörködtem. Jó nekem, hogy megaláztál engem, hogy megtanuljam igazságaidat. Jobb nekem a te szádnak törvénye, mint ezer arany és ezüst. A te kezed teremtett és formált engem, adj nekem értelmet, hogy megtanuljam a te parancsolataidat. Akik félnek téged, látnak majd engem és örvendeznek, mert a te igéidben nagyon reménykedtem. Megismertem, Uram, hogy méltányosak a te ítéleteid, és igazságban aláztál meg engem. Legyen a te irgalmad vigasztalásomra, szolgádnak mondott beszédet szerint. Szálljon rám a te könyörületességed, és élni fogok, mert a te törvényed az én gyönyörűségem. Szégyenüljenek meg a gőgösök, mert álnokul háborgatnak engem, én pedig parancsolataidban forgolódom. Forduljanak hozzám, akik téged félnek, és akik megismerték a te bizonyságaidat. Legyen a szívem szeplőtelen a te igazságaidban, hogy meg ne szégyenüljek.
A te szabadításodért emésztődött a lelkem, és a te igédben nagyon reménykedtem. Szemeim a te beszédedért sóvárogtak, mondván, mikor fogsz megvigasztalni engem? Mert olyan lettem, mint a börtönlő a füstben. A te igazságaidat el nem felejtettem. Mennyi a te szolgád napjainak száma, mikor tart az ítéletet üldözőimről? Vermeket ástak nekem a gőgösök, akik nem a te törvényed szerint valók. Minden parancsolatod igazság, álnokul üldöztek engem, segíts meg engem. Kis híján megemésztettek engem a földön, de parancsolataidat nem hagytam el. Irgalmasságod szerint eleveníts meg engem, és megőrzöm a te szádnak bizonyságait. Mindörökké, Uram, kimondatott a te igéd az égben. Nemzedékről nemzedékre a te igazságod. Megszilárdítottad a földet, és megmarad. Ítéleteid szerint maradnak meg ma, mert neked szolgálnak mindenek. Ha a te törvényed nem lett volna az én gyönyörűségem, talán elvesztem volna a megalázottságban. Soha nem felejtem el a te parancsaidat, mert azokban elevenítettél meg engem. A tiéd vagyok én, szabadíts meg engem, mert a te parancsaidat kerestem. Lestek rám a bűnösök, hogy elveszejtsenek engem, bizonyságaidat megértettem. Minden tökéletességnek láttam a végét, de a te parancsolatod határtalan. Mely igen szeretem a te törvényedet, Uram, egész nap arról elmélkedem. Ellenségeimnél bölcsebbé tett a te parancsolatod, mert enyém az mindörökké. Minden tanítómnál okosabbá lettem, mert a te bizonyságaidban elmélkedem. Többet értettem meg, mint a vének, mert a te parancsaidat megtartottam. Minden gonosz úttól visszatartottam a lábamat, hogy megőrizzem igéidet. Ítéleteitől el nem hajlottam, mert te törvényt adtál nekem. Mi édesek az ínyemnek a te beszédeid, a méznél édesebbek a számnak. A te parancsolataidból nyertem értelmet, azért gyűlölöm a hazugságnak minden útját. Mécses a te igéd az én lépteimnek, és fény az ösvényeimnek. Megesküdtem rá, és elhatároztam, hogy megőrzöm igazságod ítéleteit. Megaláztattam, Uram, mérhetetlenül, eleveníts meg engem a te igéd szerint. Az én számnak önkéntes áldozatai legyenek kedvesek, Uram, és ítéleteidre taníts meg engem. Kezemben van a lelkem mindenkor, és a te törvényedet el nem feledem. A bűnösök tőrt vetettek nekem, és a te parancsaidtól el nem tévejettem. Örökségem a te bizonyságaid örökre, mert a szívem újjong miattuk. Szívemet arra hajlítottam, hogy igazságaidat megtegyem örökké mindvégig. Gyűlölöm a megosztott szívűeket, és szeretem a te törvényedet. Menedékem és pajzsom te vagy, és a te ígédben nagyon reménykedtem. Távozzatok tőlem, ti rossz akarók, és meg fogom tartani Istenem parancsolatait. Fogadj el engem beszédet szerint, és élni fogok, és ne szégyeníts meg engem várakozásomban. Támogass engem, és megszabadulok, és gyönyörködni fogok a te igazságaidban mindig. Elveted mindazokat, akik eltávoztak a te igazságaidtól, mert hazug az ő gondolkodásuk. Mint a piszkot, letörölted a föld összes bűnöseit.
ezért szeretem a te bizonyságaidat. Megborzadt a félelemtől az én testem, mert megrettentem a te ítéleteidtől. Ítéletet és igazságot cselekedtem, rágalmazóimnak ne adját engem. Légy kezes a te szolgádért, ne rágalmazzanak engem a gőgösök. Szemeim sóvárognak a te szabadításodra, és igazságod beszédére vágyakozva. Cselekedj a te szolgáddal a te irgalmasságod szerint, és a te igazságaidra taníts meg engem. A szolgád vagyok én, adj nekem értelmet, hogy tudjam a te bizonyságaidat. Itt az Úr cselekvésének ideje, kiforgatták a te törvényedet. Ezért az aranynál, a színaranynál jobban szeretem a te parancsolataidat. Azért mindenben parancsaidhoz igazodom, és gyűlölök minden gonosz utat. Csodálatosak a te bizonyságaid, ezért tartotta meg azokat a lelkem. A te beszédeid magyarázata megvilágosít, és értelmet ad a kicsinyeknek. Megnyitottam a számat és lélegzetet vettem, mert a te parancsolataid után kívánkozom. Fordulj hozzám, és könyörülj rajtam ítéleted szerint, mely azokat illeti, akik szeretik a te nevedet. Lépéseimet igazgasd a te beszéded szerint, és ne uralkodjék rajtam semmi gonoszság. Válts meg engem az emberek rágalmazásaitól, hogy megőrizzem a te parancsolataidat. Ragyogtasd föl arcodat a te szolgád fölött, és taníts engem igazságaidra. Szememből a könnyek patakként omlanak, mert nem tartják meg a te törvényedet. Igaz vagy, Uram, és igaz a te ítéleted. Nagyon megparancsoltad a te bizonyságaidat igazságosságban és igazságban. Buzgóság emészt el engem, mert ellenségeim elfeledték a te igéidet. Tüzes a te beszéded nagyon, és a te szolgád szereti azt. Ifjú vagyok én, és megvetett, a te parancsaidat nem felejtem el. A te igazságosságod örökké való igazságosság, és a te törvényed igazság. A szorongatás és a gyötrelem megtalált engem, a te parancsolataid az én gyönyörűségem. Egyenesek a te bizonyságaid örökké, értelmet adj nekem, és élni fogok. Kiáltottam teljes szívemben, hallgass meg, Uram, igazságaidat megőrzöm. Hozzád kiáltottam, szabadíts meg engem, hogy a te bizonyságaidat megtartsam. Megelőztem a hajnalt, és már kiáltok, mert a te igéidben nagyon reméltem. Szemeim megelőzték az éjszakai őrséget, hogy beszédedről elmélkedjem. Halljad meg hangomat, a te irgalmasságod szerint, Uram, és a te ítéleted szerint éltess engem. Közeledtek az engem gonoszul üldözők, de a törvényettől messze távolodtak. Közel vagy, Uram, és minden parancsolatod igazság. Kezdettől megismertem bizonyságaidról, hogy örökre megalapoztad azokat. Lássad megalázottságomat, és ragadj ki engem, mert törvényedről el nem feledkeztem. Ítéld meg ügyemet, és válts meg engem, a te beszéded miatt éltess engem. Távol a bűnösöktől az üdvösség, mert a te igazságaidat nem keresték. Sok a te irgalmasságod, Uram, ítéleteid szerint éltess engem. Sokan vannak, akik üldöznek engem, és háborgatnak, de a te bizonyságaidtól el nem hajlottam.
Láttam a törvényszegőket, és megundorodtam, mert nem tartották meg beszédeidet. Lássad, hogy szeretem a te parancsolataidat, Uram, irgalmasságod szerint éltess engem. A te igéid kezdete igazság, örökké való igazságosságod minden ítélete. A fejedelmek ok nélkül üldöztek engem, és a te igédtől rettent meg a szívem. Örvendezek én a te beszédeden, mint aki nagy zsákmányra talált. Gyűlölöm és utálom a hazugságot, törvényedet pedig szeretem. Napjában 7-szer mondtam dicséretet neked, a te igazságod ítéletei miatt. Nagy a békéje azoknak, akik törvényedet szeretik, és semmi nincs botlásukra. Vártam a te szabadításodat, Uram, és megtettem a te parancsolataidat. Megőrizte lelkem a te bizonyságaidat, és igen szerettem azokat. Megtartottam parancsaidat és bizonyságaidat, mert minden utam a színed előtt van. Jusson a színed elé az én könyörgésem, Uram, a te ígéd szerint adj értelmet nekem. Hatoljon föl a színed elé az én kérelmem, beszéded szerint szabadíts meg engem. Ajkaimról himnusz árad, amikor tanítasz engem igazságaidra. Énekelje nyelvem a te beszédedet, mert minden parancsolatod igazság. Legyen a te kezed segítségemre, mert a te parancsolataidat választottam. Vágyódtam a te szabadításodra, Uram, és a te törvényed az én gyönyörűségem. Élni fog az én lelkem, és dicsér téged, és a te ítéleteid megsegítenek engem. Eltévedtem, mint az elveszett bárány. Keresd meg a te szolgádat, mert parancsolataidról el nem feledkeztem. A 25. fejezet. Ezek is Salamon példabeszédei, melyeket átírtak Júda királyának, Hiszkiának az emberei. Isten dicsősége elrejteni az igét, és a királyok dicsősége kutatni a beszédet. Az ég a magassága miatt, és a föld a mélység miatt, és a király szíve kifürkészhetetlen. Távolítsd el az ezüstből a salakot, és abból edény lesz az ezüstművesnek. Távolítsd el a király szeme elől a gonoszt, és az igazságosság meg fogja szilárdítani a trónját. Ne jelenj meg dicsőségesen a király színe előtt, és ne állj meg a nagyok helyén. Mert jobb, ha azt mondják neked, jöjj föl ide, mint hogy megaláztassál a fejedelem előtt. Ha meglátott valamit a szemed, a vitában ne hozd gyorsan elő, mert mit teszel majd később, amikor ellened szól a barátod? Ügyedet tárgyald meg a barátoddal, és a titkot idegennek ne fötd fel. Nehogy véletlenül bántalmazzon, ha meghallja, és a rágalmadat visszaszívni nem lehet. Aranyalmák ezüst tálakon, a maga idejében kimondott szó. Arany fülbevaló és csillogó igaz gyöngy a bölcs, aki halló fület dorgál. Mint a hó hidege aratás napján, olyan a hűséges követ annak, aki őt küldte, felüdíti annak lelkét. Felhő és szél, melyet nem követ eső, a dicsekvő és ígéretét nem teljesítő férfi. A türelem megenyhíti a fejedelmet, a sima nyelv megtöri a csontokat. Mézet találtál? Annyit egyél, amennyi elég neked, nehogy véletlenül jól lakván kihányd azt. Tartsd távol a lábadat felebarátod házától,
nehogy elege legyen belőled, és meggyülöljön téged. Pöröly és kard és hegyes nyíl az ember, aki a fele barátja ellen hamis tanúságot szól. Szuvas fog és botladozó láb, aki hűtlenben remélt a szorongatás napján. Mint aki fagyos napon leveti palástját, mint az ecet a sziksóban olyan, aki szomorú szívűnek éneket énekel.